A By the Met Team Feeder újdonságokat bemutató előző két kis filmemben a Fine Carp és a Promethode féderbotokat mutattam be a lehető legrészletesebben. Már ekkor képbe került az ezeken található Fine Carp és Promethode féderorsók. Ebben a filmben ez a két órsó lesz a főszereplő. Már korábban is említést tettem arra, hogy ezekkel a felszerelésekkel egy újabb minőségi szintet sikerült elérni. Nem kell komoly szakértőnek lenni ahhoz, hogy egyértelművé váljon, hogy ezek valóban komoly, magas műszaki tartalommal bíró szerkezetek. Ezeket fogom most részletesen bemutatni. Íme a két órsó újdonság, a Fine Carp és a Promethode. A két órsó műszaki tartalmát tekintve alapvetően teljes mértékben azonos. A legfeltűnőbb különbség a kettő között az az alapszín és a dob kiképzésben mutatkozik. A Fine Carp egy nagyon visszafogott, szolid dizájnt kapott, minimális feliratokkal van ellátva, ennek a kiegészítő színe a királykék. Még itt van mellette a Promethode, amely egy gyöngyházfehér színezetet kapott, fekete és ezüst színű kiegészítő elemekkel. Még egy apró finomságban, a dob kiképzésben, pontosabban az azokon található díszítő elemekben van eltérés. Na és persze joggal merülhet fel a kérdés, hogy miért kellett tulajdonképpen ugyanabban az órsóból két különböző színezetűt forgalomba hozni. A válasz rendkívül egyszerű, mert a Fine Carp tökéletesen passzol a Fine Carphoz, vagy az ilyen típusú és ilyen színezetű botokhoz, míg a Promethode pedig a Promethode féderbotunkhoz, vagy a fehér színt preferáló horgászoknak a kedvence lehet. Ezek az órsók számos új műszaki újítást tartalmaznak, azonban mielőtt ezeket részletesen bemutatnám, három olyan fő tulajdonságot szeretnék kiemelni, amely szerintem egyértelműen féderorsóvá tesz egy valódi féderorsó. Az első és legfontosabb számomra, hogy a fékrendszere az tökéletesen precíz és használható legyen, illetve egyre elterjedtebbek és egyre hasznosabbak az úgynevezett gyors fékek. Ez az órsó nem gyors, hanem extra gyors fékrendszert kapott, amely segítségével félfordulattal teljes egészében zárható, tehát szinte megmozdítani sem tudom az órsó dobját, és félfordulattal teljes mértékben nyitható. Ennek köszönhetően, amikor például horgászversenyen vagyunk, és rendkívül sok dobással lehet bejutatni a végszeréket, tehát egy pörgős, intenzív horgászatról van szó, akkor nem kérdés, hogy minden esetben zárt fékkel kell dobni. De az sem mindegy, hogy ez a fékrendszer végül hány fordulattal zárható. Hogyha 2, 3, 4 fordulattal zárható, akkor a végén másodperceket, összeadva pedig perceket veszíthetünk, amely során lehet, hogy csak 2, 4, 5 dekával kaptunk ki, amely nem azért történt, mert lassúak voltunk vagy rosszak voltunk, hanem mert elvette az órsó fékrendszerének az állítgatása az időnket. Ebben az esetben ezt egy fél másodperc alatt teljes egészben zárhatjuk, majd a fárasztás során szükség szerint villámgyorsan nyithatjuk. A következő fontos tulajdonság, hogy a dobon 2 darab lekerekített fém zsinórklipsz található. A modern, precíz, pontos féderbotos horgászat elképzelhetetlen már kiakasztott zsinórklipsz használata nélkül. Ehhez ilyen fém klipszekre van szükség, amelyek garantáltan nem sértik meg a legvékonyabb főzsinórt sem. Végül, de nem utolsó sorban szükséges egy nagy dobátmérőjű, sekély dob, ugye ezáltal nem kerül rá több száz méter zsinór feleslegesen, illetve a nagy dobátmérő kiémél a zsinort, de ami ettől sokkal fontosabb, hogy könnyedén pereg le róla a zsinór, ezáltal kisebb lendítő erővel tudjuk nagyobb távolságba bejutatni a végszerékünket. Ami még mindenképpen említést érdemel, kezemben van a két általam használt felszerelés, és ezeken jól látszódik, hogy mindkét órsón a zsinórkép, a zsinórprofil tökéletes. E rövid felvezető után nézzük az órsók részletes technikai paramétereit. Úgy gondolom, hogy az elmúlt évek alatt sikerült bebizonyítanunk azt, hogy nagyon kedvező áron is lehet magas műszaki tartalommal bíró és megbízható strapabíró órsókat és botokat a horgászok kezébe adni.
Nagy öröm és büszkeség számomra, hogy az orsók megjelenésének időpontjában, ez ugye a poncsó volt, már nagyon sokan meglepték magukat a Fine Carp-al vagy a Prometóddal, és ami külön öröm és büszkeség számomra, hogy a Fine Carp elnyerte a poncsó legjobb féderorsója díjat.